És ez itt micsoda, Barni? Betlehem. És ezt ki csinálta? Hát én. Kivel? Kivel csináltad? Hát Hm? én majd magamhoz fordítom a... Barni, tudod, hogy hívják a három királyokat? Hogy? Hogy hívják a három Fel tudod királyokat? sorolni? Mennyhért, Gáspár? mennyhért, Balizár. Gáspár. Úgy hívják a három. Mit hoztak a Jézuskának, emlékszel? Mi? Csokit vittek neki? Lejjebb. Mit vittek a Jézuskának a három királyok? Csokoládét? Mi? Én majd. Pudingot? Nem. Menjél vissza oda a Menj oda vissza karácsonyfához? és mondd el nekem, hogy mit hoztak neki. Mi? Mit hoztak hoztak? a Jézuskának a három? Aranyat és mi? Micsodát? Még egyszer? Aranyat, de milyen? Mi? Nagyon Ügyes vagy. De most nagyon szétszórtad a bolygóidat. És ki vezette oda a három királyokat? Hát egy csillag. Milyen csillag? Hát a milyen? Milyen csillag? Mi a neve a csillagnak? Hát a gyangyabusz. A betlehemi csillag. És csillagá az angyalbusz volt. Mi az angyalbusz? Mi az? Azt a Barnis mesekönyvben van. Micsoda? Az angyalbusz. És Barni, örülsz a karácsonyfának? És vártad már a karácsonyt, Barni? Nagyon vártam. Nagyon vártad. Anya, ez csukd be.